Nos, üdvözlök mindenkit, sziasztok! A mai videó egy kicsit később fog kimenni, olyan, szerintem 4 órakor szoktam őket kirakni, de szerintem olyan 6 óra környékén, mert most olyan fél 3 környékét satszolom, annyi az idő. És végig megfejtődik az, hogy milyen motorkerékpár, amit én majd szervizelni vállalkozom. Először is látni fogjátok, ez nem más, mint egy 2009-es K9-es GSX-R 600-as. Annak is a Yoshimura Edition változata. Ez ugye részben egy dizájnolt motor, tehát a más dizájn elemek vannak rajta, más színelemeket tartalmaz, mint az átlagos GSR-ek, és hát ezen egy Yoshimura gyári Yoshimura kipufogó dob villog itt hátul, és hát mitől különbözik a Yoshimura Edition a normál GSR-től? Hát kapásból ugye csak ennek van piros felnie, tehát piros kerekei csak ennek vannak. Amiben még más, mint a többi GSR, és közben elhúzott egy Sport Audi, na mindegy. Majd nagyon szépen gurultam, 2-kor kezdtem el motorozni, most fél 4-en túl vagyunk, és én nem szálltam le erről a motorról. Mindenki mondta, hogy majd fájni fog a hátsó feled, meg kemény az ülése. Én nem tudom, én 140-50 kg környékén járok most, és nem éreztem terhesnek. Már a végén kicsit fáradt, de inkább a lábam fáradt el, és ez annak is köszönhető, hogy nem vagyok túl jó kondícióban, amit majd szeretnék elérni. Szóval visszatérve a motorra, piros blokkcsavarok vannak benne bizonyos helyeken, a sárvédőn is piros a tartója neki, hát ezen már egy elesel bukógomba van, mert az illető, akitől vásároltam, eldőlt vele, és a gyáriakat leszette, izolódott, de azok szerintem semmit nem érnek, csak díszek. Ezek talán valamivel jobbak, de nem szeretném elbuktatni a motort, hogy milyen az. Ugye a kormány végsúlyai mások a motornak, van egy tankmatricája, egy GSR-es tankmatricája, ugye a tanknak a nyílása mellett lévő 5 csavar is piros színezetű, és az ülés színe is pirosat követ, tehát ugye azt követi mindegyiket. Én úgy gondolom, hogy a Yoshimura végdob van rajta csak, és én nem hiszem, hogy komplett rendszer lenne. Nem hiszem, hogy erősebb lenne tőle a motor, de van egy szép olyan kis morci hangja neki. Nem vettem ki belőle a DB killereket, nem is szándékszom, soha nem volt kivéve belőle, azt mondják. Egyébként ez Olaszországból származó motor, 34 000 km-rel vettem és vezetett szervizkönyvvel. Durván 1,5 millió forint környéke volt az ára. Tavalyi év végén vásároltam meg. Új gumik vannak rajta, tehát tavalyi év során megvásárolt rajta új gumikat, új akkumulátort vett be a tulajdonosa, aki kamionozni ment el. Ezzel nem árulok egy nagy titkot, mint hogy én is kamionoztam annak idején, és nem szerette volna, ha úgy jár, mint az én Yamahám. Ő okosabb volt, mint én, nem engedte a motort megpusztulni. Én sajnos engedtem, mai napig sír a lelkem miatta. Na, egy kicsit körbejárjuk a gépet. Én nem fogok letakargatni rendszámot sem, ha valaki meglát az úton és rám villant, vígan integetek majd vissza neki. Ugye szemből így néz ki a gép. Annyival másabb, ugye ez, hogy itt van egy ilyen kis plexi rajta, és ez nem is baj, mert sokan mondták, hogy az a 2 kis izzó, ha nincs rajta valamilyen takaró rész, akkor ez időnként hát vakító tud lenni, pláne már, amikor este felé jársz vele valahol. Na, igazából így néz ki a gép, nagyon-nagyon igényes, szép a motor. Amint látjátok, ugye mondtam, hogy eldőlt a motor igazából. Itt van egy kicsike kis csúszás, dőlés nyom rajta itt, és itt van egy picike kis karsznyom rajta, meg ugye a bukógomba az elcsorodott, és ezért a srác vett rá egy másikat. De így néz ki a gép, szerintem gyönyörű, szemedgyönyörködtető, és nagy álom végre az, hogy egy olyan motoron van, amin gyári sportkipufogó nem rendszer, hanem legalább egy végdob van. Mindig szerettem volna. Igazából Akrapovics volt a cél, de mindegy lett volna, mindegy, hogy bármilyen legyen, csak legyen ott egy sportdob, és nem a hangja véget, egyszerűen a lelkemnek kellett ez is. A motort a lelkednek vásárolod, és nem feltétlen józanul gondolkodsz. Nem gondolkodsz, hogy a motort vásárolsz feltétlenül józanul, mert a lelkednek kell a motor. A motor nem
észszerű közlekedési eszköz, ezek a kategóriás motorok nem arra valók. Vannak olyanok, amik arra valók, hogy nap mint nap A-ból B-be menjél, ezzel is meg lehet ezt oldani, de a motor többnyire a mai világban sajnos már nem észszerű közlekedési eszköz. Én sajnálom egyébként, mert remélem, hogy vissza fog térni az észszerű közlekedési eszköz kategóriába, és én szeretnék majd ezzel sok boldog kilométert megtenni, és részben leszervizelni saját magam. Amitől másabb ez, ugye az EKE-idom az meg volt rajta gyárilag, de ez az első idom, ez utólag van föltéve rá, viszont szerintem nem problémás, hogy rajta van, nem melegszik tőle túlzottan a motor, a hűtőtől nem veszel semennyi dolgot, igazából szerintem nem melegszik tőle jobban a motor, és igazából egy légben nyúló nyílás igazából még terel is rá, és ugye alóla ki a levegőt, úgyhogy szerintem ezek az EKE-idomok ezek nem rosszak, volt a gyári motoron is egy ilyen. Na, beszéljünk egy kicsit technikai paraméterekről, nem sokat akarok agyalni rajta, ez egy sor 4-es, 600 köbcentis, ez a Suzuki GSX-nek a butább blokkja, az 125 lóerős, ha jól tudom, ez pedig 98, pontosan elegendő arra, hogy az ember akár meghajjon vele, és pontosan elegendő arra is, hogy egy jól motorozzál vele. 6 fokozatú váltó van a motorban, elől dupla tárcsafékek vannak, hátul szimpla, nem fogok tárcsaméreteket mondani, meg semmi ilyesmit, mert nincs értelme, nem tartom értelmét ennek a dolognak. Igazából egy all-rounder motor kerékpár, és amiért nekem kellett, mert én nem vagyok túl magas, 170 centi vagyok, alacsony az ülésmagasság, azt hiszem, hogy 87 centi az ülésmagassága föltől, és én erre viszonylagosan könnyedén fölülök, és ez nagyon fontos, hogy mikor megállsz a zebránál, vagy megállsz az útkészítésbe, akkor a lábad lent legyen, és azt érezd, hogy jó, hogy lent van. Tehát nem az, hogy jaj, úristen, lábújhegyen állok, mikor fogok elvillenni, így nem szabad motort vásárolni, csak azért, mert szép, vagy csak azért, mert jó, mert mondjuk te endurót szeretnél. Hogyha kellően mozdik, hogy most lebírsz csúszni oldalra, nem olyan koros vagy, mint én, és nem vagy korosan elhízom, mint én, akkor vásároljat, de szerintem mindenkinek az a legjobb motor, amiről leír a lába is biztonsággal. Legalábbis első motornak szerintem nem szabad vásárolni olyat. Azt kell mondjam, hogy sok motoron ültem már egyetemben, és most visszaülve egy igazából mondhatni telivér paripára, azt kell mondjam, hogy egy nagyon szerethető gépet ismertem meg ez alatt a másfél óra alatt. Mindenki azt mondja, hogy húzni kell neki a gázt, mert csak akkor megy, meg ilyesmiket. Én nem tudom, srácok, nekem nincsenek ilyen kényszerképzeteim. Gyakorlatilag mentem most vele 110-nél, 6000 forog a motor, fölmentem egy picit a pályára, 130-nál 7000 forog a motor, nem kell agyon forgatni a motort. Visszaváltás persze, hogyha előzni szeret, akkor vissza kell lögdösni, de aki nem szereti ilyet, az vegyen egy 900-eset, egy 1000-eset, persze ésszel, tehát ne azért vagy egy 1000-es motort, hogy meghalljál rajta, hanem azért, mert nem szereted, hogy forgatod a motort, és akkor egy nagyobb sebességfokozatban gyakorlatilag gázra, nyomatékra gyorsulni fogsz. Ezt nem arra találták ki, egyetlen 600 köbcentit sem arra találtak ki, hogy, és sor 4-et, hogy azzal szépen kisforgató motorozzál, arra találták fel őket, hogy 13-14 ezerig elforogjanak, hogy élvezd őket, hogy visítasd őket, hogy halld a hangját, hogy ott száll a fülig érjen a bukósokba, erre találták ki 600 köbcentit a polgári használatba, versenyen meg hát tudjuk, hogy mire. Ami is esetleg extra még ezen a motoron, szerintem ezt utólag rakták fel, ezt a állítható fékkarokat, meg fék és kuplunkart, ugye ez, ami plusz van rajta még, én úgy gondolom, és ami szerintem még ennek nem tudom, hogy ez a Yoshimurának a tartozéka-e, de itt ez karbonos, és karbonos a műszerfal körülött is egy ilyen kis dísz van rajta, úgyhogy nagyon imádnivaló kis gép, én nagyon szeretem, megmondom őszintén, hogy sokat akarok még vele kilométeret menni, és hát én nem mondom, hogy fogok venni egy ilyen bármilyen menetrögzítő kamerát, van egy valami hasonló, meglátjuk, hogy föl tudom-e úgy applikálni a motorra, hogy 1-2 tomra elkísérletek, de ezt nem ígérem meg. A motorozás nekem egy olyan, tehát annyian készítenek motoros videókat, hogy nem látom értelmét, hogy még egy ember pluszba készítse motoros videókat. Ezt a kis szervizes videókat megcsinálom, aztán majd meglátjuk, hogy alakul, de nem szeretnék motorozós videókat csinálni, nem szeretnék hősködni videóba, hogy én mennyire megdöntöm, hogy milyen gyorsan megyek, mennyire gyorsulok föl 100-ra.
Nem akarom nekem nem ez a szándékom ezzel a dologgal. Én igazából egy könnyed, szórakoztató videókat szeretnék csinálni. Nem akarok beletolni súlyos százezreket abba, hogy mikrofont vegyek, amiben nincsen szélzaj, hogy olyan kamerát vegyek, egy GoPro-t, vagy egy DJI-t, vagy akármit, amit majd felrakok a sisakomra, a nyakamba, a testemre, az akárhova, és én utána leüljek, hosszú órákon keresztül szerkezgessek, nem akarok. Most a Sony kamerámmal veszem fel, amit idáig is megvolt. Úgyhogy ennyi van, amit én el akarok mondani nektek erről a motorról. Tehát itt van a motor, ő az én társam, jó szívvel tudom ajánlani mindenkinek, aki alacsony motoros, aki újrakezdő, és annak is, aki kezdő, aki szereti, amikor a motor kicsit fordulatosabb, jobban megy, de nem szeretne hasalni rajta, ülni szeretne, igazából lehet hozzá azt megcsinálni, hogy mint ahogy nekem is van hozzá egy tartalékülésem, azt az előző gazdai megcsináltatta, hogy puhábbra tömette, kíváncsi vagyok, azt majd fel fogom rakni, hogy az mennyivel másabb, mint ez, azáltal géles tömésű, de mondom, másfél ültem a motoron, nem tudom hány kilométert megmondom, nem nulláztam le a kilométer-óra napi számlálóját, elindultam és fölig ért a szám, és még most is fölig ér, és szerintem holnap reggel is fölig fog érni a szám, tehát csodás a gép. Nagyon-nagyon jó. Jó idő van, ma még jó idő van, de vissza fog jönni jó idő. Üljetek föl motorra, motorozzatok, szeressetek motorozni, figyeljetek. Amit még el szeretnék mondani, az első köröm hosszú idők óta ilyen motoron, és tavaly óta sem sokat mentem motorral, a Forzát elvitték, volt egy Honda Forzám, egy NSS 300-asat elvitték, azzal mentem pár kört a tavasszal, de azzal sem túl sokat. A kis robogóval, az Aprilia 50-essel szoktam szazgálni, de az ugye csak a városba. Szóval olyan úton kezdjetek el motorozni, én csak jó tanácsként ezt tudom mindenkinek, aki most kezdi a szezont. Olyan útra menjetek, ahol kevés autó van, kevés kátyú van. Tudom, hogy most mondjátok, hogy Magyarország tele van kátyúval, nem. Vannak olyan utak, amiket meg lehet találni, és viszonylag kevés autó van. Én tudom javasolni itt a 60 környékieknek, ugye ha eljussz Turáig, a Tura és Szent László, Valkó utcakaszt, nagyon-nagyon tükör az aszfalt, nagyon-nagyon frankó, dombos, van benne két enyhe kanyar, nagyon szépen el tudsz vele menni, de olyan utat válasszál, ahol nincs csak bekötőút, ne a várost keresd, a lehető leghamarabb jussál ki a városból, mert már idén is sok motoros baleset volt, és ne történjen még több azért, mert ráülsz szezonban, adjuk neki minden, és meghaltok. Ne legyenek srácok, lányok. Ki a városból, és kezdő utakon be kell melegedni. Most másfél órát melegítettem, és érzem azt, hogy kellett, és még mindig fog kelleni, hogy még mindig menni fog kelleni azért, hogy nagyjából azt kezdjem érezni, hogy már kapargatom az alját. Pedig én sokat motoroztam, gyerekkorom óta motorozok, gyakorlatilag most 55. évemet taposom, és én 11-2 éves korom óta motorozok. Rengeteg kilométer van a seggembe, és azt kell mondanom, hogy nem szabad szezonban elején fölülni és húzni a gázt, mint az állat. Nem. Keresni kell egy utat, ahol úgy mentek, ahogy gyakorolgattok, lassítgattok, féket próbálgatjátok, minden rendben van a motoron. Ugye ezen is megmértünk egy fékolajat, ugye sok benne a nedvesség, ki lesz cserélve, igazából nem is mentem olyan helyre, egy Mátrába, ahol forszíroztam volna, ahol túlmegedett volna a féke neki, tehát sehol nem volt ilyen alkalom, igazából hosszú, egyenesek, enyhe kanyarokkal. Gyertek vissza a formába, és akkor már megvan a forma, akkor lehet egyre jobban, egyre jobb kanyarogós utakon menni, hosszabb utakra elmenni. A szemetek mindig messzire nézzen, mert mindig van egy valaki, aki fordul. Inkább engedjétek ki azt az autóst. Hagyj menj, állj meg, ne húzd a gázt. Hagyj menjen, állj meg, menjen át, mert nézni fog rád, és mikor odaérsz, elindul, és összecsattantok, és meghalsz. És ne legyen ez, srácok, lányok. Álljatok inkább meg. Tudom, hogy ezt azt kell mondani, hogy miért mindig mi álljunk meg, mert te vagy a gyengébb. Ti vagytok a gyengébbek. És én úgy gondolom, hogy a gyengébbnek meg kell állnia. Nincs mese. Élni akarunk, motorozni akarunk, ha megállsz, még sok kilométered lesz, ha nem, akkor lehet, hogy meghalsz. Én ezzel búcsúznék, mindenkinek széles utat kívánok gumifákkal, olcsó benzinnel. Én köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett egy lájkot, csapjatok ki rá, és gyertek vissza legközelebb. Én ennyi voltam mára, sziasztok!